Szent László és testvérbátyja Géza a Salamon fölött aratott győzelmüket követően Vác környékén tartózkodott. Ahogy ott időztek, egyszer csak megjelent előttük egy szarvas, agancsa telve égő gyertyákkal. Mikor a katonák rányilasztak, bevetette magát a Dunába, és sohasem látták többé. Ezt látva így szólt László: bizony ez nem szarvas volt, hanem Isten angyala. Idvez légy, kegyelmes Szent László király, Magyarországnak édes oltalma, szent királyok közt drága látos gyöngy, csillagok között fényességes csillag. Nagy seregszemlére készültek 2020 őszén a magyarországi történelmi újrajátszók. Észak-Magyarországon gyűltek volna össze, hogy egy nagyszabású fesztivál keretein belül felelevenítsék régmúlt korok kézműves tudományát, anyagi kultúráját és harcművészetét. Szabolcs vármegye névadó települése Szabolcs község, melyben ma is megtalálható az az évezredes földvár, mely a környék központja volt hajdanán. 1092-ben itt tartotta meg Szent László király azt a zsinatot, melyen több fontos országunk sorsát és kultúráját befolyásoló döntés és szabályozás született. A vár ősi falai alatt tartották volna meg a Regnum Festet, melynek központi alakja, választott jelképe első László királyunk, kinek kultusza közel egy évezrede töretlen hazánkban. A Makó közeli tanyavilágban járunk, Bogárzón. Itt él Olán Nóra. Hagyományos vidéki életet él, ami a mai világban már csupán kevés helyen van jelen. Sparherten főz, állatokat nevel, melyeket nap mint nap ellát, gondoskodik róluk. A gazdaságban tyúkok, ludak, disznók, szürkemarhák, egy szamár és lovak is vannak. Épül saját új tanyaháza is, melybe hamarosan átköltözik. Mindemellett Nóra hagyományőrző kézművesként is tevékenykedik. A viseletkészítésben és a keramikusságban találta meg a helyét. Műhelyében korongon előkészíti a kerámiákat, majd hagyományos elven működő kemencéi valamelyikében kiégeti azokat. Ám a koronavírus nem kedvezett a nagyszabású tömegrendezvényeknek sem, ezért a fesztivál, melyre Nóra is nagy erőkkel készült, elmaradt. Nóra úgy döntött, hogy dacára a meghiúsult rendezvénynek meglátogatja azokat, akik a leglényegesebb elemei lettek volna az eseménynek, a honfoglalás és Árpád-kori hagyományőrzőket. A mi korosztályunk még úgy nőtt föl, hogy minimum egy fakard, és ha lehetett íjat hajlítani, és volt valami madzag, akkor biztos, hogy így is. És voltak olyan barátaim, akik ezt megőrizték, amikor már nagyobbak lettek. 1997 környékén úgy gondoltuk, hogy jó, akkor csináljuk ezt most már komolyan. És elkezdtünk az úgynevezett katonai hagyományőrzéssel foglalkozni, és persze keresgéltünk, hogy mégis kihez kötődjünk. A középkornak azt a részét választottuk, amely az úgynevezett Turulházról szól, és ott egy kiemelkedő király, aki aztán végig a történelmen
vezeti a királyok névsorát, ez pedig Szent László. Ahogy az egész Kárpát-medencében is például a művészetben is meg lehet találni, hogy Szent László az szinte mindenütt ott van. Falfestményekben is megjelennek, mint templomok falfestményén. 2003 óta kötődünk ide Hollókőhöz, és ez a központunk. Ő egy olyan ideális férfiú volt, aki termetében ugye minden vitéz fölé magasodik, erőben felülmúlhatatlan, és nem csak a külső megjelenésében szép, hanem a lelki világa is mindenképpen követnivaló. Számtalan olyan történetet őrzött meg a hagyomány, melyben csodálatos tetteket hajt végre. Gyógyító füveket talál olyan betegségre, aminek egyelőre nem volt még akkor ellenszere. Van, amikor ugye a kincseket kővé tudja változtatni, hogyha a csataheve úgy kívánja, hogy a vitézek ne a fényesség és a hatalmi ragyogás felé forduljanak, hanem a harcra figyeljenek. Ő avatja szenté az első magyarországi szenteket. Tehát Imrét is, Istvánt is, ő az, aki megalapozza a szent kultuszt valamilyen szinten itt Magyarországon. Tényleg új pápa lesz? Azt mondják. Itt van le! Gyorsan! Hollókőtől nem messze a Mátra-Verebély Szentkút közelében található Szurdokhoz különös történetet kapcsol a népi emlékezet. A mundai hagyomány szerint, mikor Szent László az ellenség elől menekült, itt ugratott át a sziklákon keresztül. Szög nevű lova patkónyoma belevésődött a kőbe. A Pusztai Róka Nomád Hagyományőrző Egyesület a honfoglalásig nyúlik vissza, nem a honfoglalás korig, hanem konkrétan a Honfoglalás című filmig, hiszen Benes Anyi volt a 1995 nyarán forgatott filmbe az ifjú Árpád szerepébe, és akkor az egész nyaras forgatás élmény hatására, akkor úgy családilag elkezdtek ezzel foglalkozni. Mi nem is vagyunk ilyen értelemben egy klasszikus hadi osztag, tehát egy katonáskodó osztag, a 20 éves férfiaknak a csapata, hanem egy kvázi nemzetségként működünk. Az van itt, illetve az marad itt, akinek ez az életérzés megvan, úgymond, illetve ami itt életérzés van, az erősíti azt, aki itt van. Az ügyességi lovaglás fontos része a bemutatónknak, kaszkadőr lovaglás, zsigitelésnek hívják, ez a lóról felle ugrálás, illetve egyéb ügyességi mutatványok. Harci jelentősége is van adott esetben egy oldalra elbújásnak. Mi felvállaltan, kimondottan nem lovasiász bemutatót tartunk, hanem így a lovas nomád kultúrát általában akarjuk bemutatni, aminek része a lovasiászat igenis, de ugye nekünk nem a főcsapásban van. A bemutatónknak a címe és tartalma az harc és játék a lovas nomád hagyományban. Felvállaltan nincs benne a korjelző, úgymond, hanem egy időtlenül a lovas nomád életérzést és hagyományt akarja, hát nem is visszaadni, hanem abból egy ízelítőt adni. A különböző vezényszalappal különböző alakzatokat szép rendben hajt végre, lépés, ügetés, vágta jármódban a csapat. Mondáink sorában nagy népszerűségnek örvend az a történet, melyben Szent László serege ellenséges hadakat űz.
A menekülő pogányok cselhez folyamodva elszórták pénzüket, hogy az üldöző magyarok a hajsza helyett inkább az értékek összegyűjtésével foglalkozzanak. Ám Szent László imádkozott, és a rengeteg érme legott kővé változott. Ezeket a kövületeket nevezik Szent László pénzének. Csapatom a Vindur Széles Kalapács Kulturális Egyesület. Nagyjából egy ilyen 12 éve kezdtük el ezt az egészet a srácokkal Jászberényben. A Keleti Szövetség hivatalos nevén a Foedus Orientalis Kulturális Egyesület azt tűzte ki céljául, hogy a Kárpát-medencének a 10. és 11. századi anyagi kultúráját és az itt lakó népeket minél szélesebb körben és minél nagyobb mélységben bemutassa, reprezentálja és újraalkossa. A Sárospataki Lovagok Egyesülete 10 évvel ezelőtt alakult. A 13. század első felei Sárospataki erdőispánságnak az életét, illetve tárgyi és életmód rekonstrukcióját szeretnénk bemutatni. 10. századi hagyományőrzéssel foglalkozunk. Ez a szigorúbb követelményünk, hogy a időbe essünk bele, térben pedig ez kicsit tágasabb, mert mind Skandináviával foglalkozunk, mind Kelet-Európával, mind a Balkánnal, Kárpát-medencével, mert hogy térben tudott az ember utazni mondjuk 1000 kilométert vagy 2000-et, ahogyan vannak is forrásaink, meg bizonyítékok, időbe kevésbé. A Keleti Szövetség 8 évvel ezelőtt alakult. Az alapkoncepciója az volt, hogy volt 2 Árpád-korral foglalkozó csapat, akik szerettek volna az akkori szinttől magasabb minőséget hozni, és úgy döntöttek, hogy ezért ötvözik az erőiket, és csak azok maradtak meg, akik komolyabb szinten szerettek volna magával ezzel a tevékenységgel foglalkozni. Kimutathatóan 1221 és 1234 között Sárospatakon Germánus fia Farkas ispán volt a vezér. Neki a kíséretét igyekszünk bemutatni, tábori életképpel, kézműves tevékenységgel, illetve kisebb harci vonallal. Szeretünk ősszel, télen kimenni, megtenni egy bizonyos távot, eltölteni egy éjszakát kint a vadonban, lehetőleg hegyek között. Törekszünk arra, hogy semmi olyan ne legyen nálunk, ami 21. századi. Tehát az alsógatyától az okné, cipő, kabát, alvó, rendszer, át, minden az legyen korhű anyagból, hogy ki tudjuk ezt próbálni, hogy hogyan működik. Ezt többnyire ősszel csináljuk, ugye említettem, hogy azért meg ki akarjuk próbálni ezeket a meleg cuccainkat. Télen is volt már rá példa, többször is. Egyszer sikerült egy egész ideg éjszakát kifogni, sikeresen túléltük. Ez egy jó visszajelzés volt arról, hogy nem rosszul csináljuk azt, amit csinálunk. Sajnos a 13. század első felében magyarországi leletünk elég kevés van. Leginkább ez a viseleti anyagokra vonatkozik, textilre és egyebekre. Próbálunk nyugati párhuzamot vonni, próbálunk egy kicsikét visszanyúlni az időben, tehát 12. század végei, tehát nem az akkori legmodernebb divatot szeretnénk követni, hanem egy kicsikével régebbi divatvonalat követünk. Talán ez áll legközelebb az egyesületi viselet rekonstrukcióhoz. Pontos információnk lényegében nincsen ruházati elemekről, csak ábrázolások, azok is többnyire nyugatiak. A fő motivációs erő, illetve a kohéziós erő az mindenképpen a harc, keleti stílusú harc. Tehát összképre egy tagság szinten egy ilyen zsoldos csapatot próbálnak megjeleníteni, akik elmennek valahova általában a pénzért és verekszenek. Mint minden hasonló csapat, mi is harcos csapatként kezdtük, tehát mindenkinek az volt a legfőbb célja, hogy felpáncélozza magát és hadijátékokban, csatarekonstrukciókban vegyen részt. Ahogy múltak az évek és gyarapodtak a sérülések, és természetesen a tagok is egyre idősebbek lettek, több lett a családos ember, gyerekek születtek, kezdtünk egy kicsit megnyugodni.
kezdtünk egy kicsit visszavenni ebből a harcos attitűdből. Markásabban elindult a csapat egy olyan útra, amit Magyarországon Magyar Attila fektetett le. Magyar Attila ezt úgy nevezte el, hogy történelmi életmód rekonstrukció. A hagyományőrzés, mint fogalom szerintem nem állja meg a helyét. Erre a tevékenység, amit mi végzünk, értjük, hogy miről beszélünk. Igazából ez a fontos. Most már nagyon nehéz kiölni a köztudatból ezt a terminust. Életmód rekonstrukció inkább az megállja a helyét. A legtöbbünket hagyományőrzőként könyvelnek el, és sokszor mi is így hivatkozunk magunkra, de azt látni kell, hogy az a fogalom, hogy hagyományőrzés, az azt feltételezi, hogy van egy élő hagyomány, ami nem szakadt meg egy bizonyos ponton, és ez mindmáig él, és ezt a fajta hagyományt és tevékenységet valahogyan őrizzük. De az az igazság, hogy számos olyan tevékenységnek, amit mi űzünk, nincsen máig élő hagyománya, hanem a múltban valamikor, jellemzően több száz évvel ezelőtt ezek megszakadtak. Szerencsésebb inkább a történelmi újrajátszó, vagy újraalkotó szót használni arra a tevékenységre, amit tulajdonképpen mi is, és még néhány hazai csapat folytat. Hadi felszerelésünk, tehát a gazdagabb karakternél a pajzskard kombó az, ami dominál. Szegényebb karaktereknél lándzsák, balták, fokosbárdok szerepelnek a fegyverzet tárában. Tehát páncél nélküli szabjázás az egy ilyen könnyedebb. Nem mondom, hogy technikásabb, mert azért a fullkontaktban is van technika, de más technikát igénylő tevékenység. Itt inkább az a cél, hogy érintsük a másikat pengével, mint hogyha az egy éles penge lenne. Amit én el akarok kerülni, az enyémet pedig hozzá akarom érinteni az ellenfélnek a testrészeihez. Választunk egy olyan helyszínt, ami a világtól egy kicsit el van vonva, tehát nincsen a lábunk alatt maga a civilizáció, és ezen a helyszínen táborozunk. És itt ezen a helyszínen egy pár napra, lehetőleg minél több időre megpróbálunk visszarepülni a magunk örömére, a saját magunk szórakoztatására a múltba. Tábori konyhát üzemeltetünk, különféle ételeket készítünk el, nem ritkán élő állatból lesz az, ami az asztalunkra kerül. A konyha kapcsán próbáljuk rekonstruálni azt a keveset, amit tudunk magáról a korabeli konyháról. Érdekessége a 10. századi konyhának, hogy jelen voltak a főző edények, és ezeken a főző edényekben jellemzően kásákat készítettek, húsos kásákat, amit Borsodban is megtaláltak, és ezekben az edényekben úgy főzünk, hogy nem a lángra tesszük rá, hanem a parazsat kaparjuk közé, és ez adja át a hőt, és így készül el maga a benne lévő kása. Gyertyamátást csinálunk, lényegében arról ábrázolások, leírások is vannak. Méhviaszból készül a gyertya, növényrost alapú kanóca. Ez eléggé egy időigényes munkafolyamat. Külön voltak erre emberek, mert ugye az egyházi körökben nagy mennyiségben kellett annó gyertyát gyártani. Lényegében van egy sablon, amiben mártogatjuk a gyertyát, és akkor szépen lassan felhízlalódik az. Foglalkozunk
nyilván életmódrekonstrukciónak olyan része, mint túrázás, kézművesség, illetve mindezt úgy csináljuk, hogy a felszerelésünk az lehetőleg belepasszoljon ebbe az időintervallumba, amit említettem. Jellemző az, hogyha valaki egy magas szintű viseletet szeretne magának, akkor ki kell tanulnia egy-két kisebb szakmát, meg kell tanulnia varni, vagy meg kell tanulnia bőrműveskedni, hogy el tudja magának készíteni a tarsóját, a lábbeliét, a ruháját. És jellemző az is, hogy egy-egy csapaton belül kialakulnak kézműves tevékenységek. A varrás az mindig van, mert ruháink azok szakadnak, a öltözékünknek a nagy részét azt készítjük el, úgyhogy általában van mit tenni. Egyesületünknek van egy kovácsa, Leskó Tamás, ő felvidékről származik, felvidéki magyar. Nagyon sok olyan dolog van az Egyesületünk táborában, amit ő készített személyesen. Például kések, sütőrács, balták és egyéb kiegészítők. A csapatnak tagjai kézművesek, ilyen például Kenéz Árpád, aki egy komplett korabeli pákász felszerelést és egy pákász életmódot rekonstruál. Megtanulta azt, hogy hogyan kell hálót kötni, parittyával lőni. Aranyosi János autodidakta módon tanulta ki a cizellőr szakmát. Neki az volt a célja, hogy a 10. századi magyar szabját minél inkább pontosan és hitelesen rekonstruálja. És szinte az összes összetevőjét, meg elemét egy szabjának, egy 10. századi főként elit vezéri szabjának el tudja készíteni, és ezekből az elemekből összerakni egy nagyon-nagyon magas szintű rekonstrukciót, ami bátran mondhatom, hogy nemzetközi szinten is megállja a helyét és kimagasló. Nemes Sándor famíves, jelenleg a korabeli esztergályos szakmát próbálja meg újraéleszteni, és azokkal a régi eszközökkel esztergál. Káli Dániel a kovácsmesterségben mélyedt el, korabeli tárgyaknak az elkészítésében jeleskedik. Bodnár Balázs, aki szakmáját tekintve is nemeszkészítő, ő csak és kimondottan történelmi jellegű nemezeket készít, sőegektől kezdve tarsőkön át, szőnyegeken, kárpitokon keresztül, szinte mindent csinált már nemezből, és a legtöbb tárgynak, amit készít, az lelet alapú. Tafölt szoktak játszani a srácok, ez egy skandináv táblajáték. Meg amire nagyon nagy hangsúlyt próbálunk fektetni, hogy a viseleteink és tárgyaink, eszközeink, azok minél pontosabban legyenek elkészítve. És ezek közül is kiemelkedik a karosi 2/29-es sír méltóság jelvényének a rekonstrukciója. Ez a 29-es sírnak a lemezes tarsója és a veretesöve. Vagy a nemrég elkészült Zemplini csészének a rekonstrukciója. Ez gyakorlatilag a korszak legszebb és legmívesebben kivitelezett ivócsészéje, ami ráadásul egy magyar ötvösnek a terméke. Ezekre nagyon büszkék vagyunk. Szűcsenőnek van egy leírása, amiben szerepel az, hogy a Potoki erdőispánságnak a képviselője, a Billogos, egy peres ügyben eljár Abaújvári erdőispánság területén. Mi azt szeretnénk most bemutatni. Lényegében egy makkoltatási vita problémában fogunk eljárni. Egy abaújvári kanász a mi területünkön makkoltatott, és mi szeretnénk most felelősségre vonni ezért. Üdvözöllek, jó Billogos! Üdvözlök neked! Mi áradban? Fülembe jutott kondásunk által, hogy a ti aljas kondásotok a mi tölgyesünkben makkoltat. Igaz ez? Az volt az uram, az volt az nagy uram. Őt láttam. Te hol láthat, uram? Ne!
Én nem voltam ott. Ő volt hát. Hol makkoltattál? Meddig tartottál? Nem megmondtam, hogy a patakig makkoltathat csak? Addig tart az erdő? De jó atyám is ott makkoltatott. Látod, mi lett belőle? Az egy királyi erdő. Ispáni terület. Kérlek, uram. A jóisten is kegyes. Kérlek, ne büntess meg, könyörgök. Kegyes a jóisten is. Ezért nem fogsz büntetést kapni? Ezért? Krisztus nevére. Ezért? Büntesd meg! Kalodába vele! És kártalanítsd az ispánunkat. Na gyere te! Meg lesz, jó uram. Hát te! A vizsai káptalanban van a bizonyíték, hogy ez az erdő László királyunk óta a potaki ispánsághoz tartozik. Ehhez tartsátok magatokat. Igen, jó uram. Végeztünk. Mondáink világa egy másik történetről is beszámol nekünk. Szörnyű járvány pusztított a nép között. Szent László íjat ragadott, az idegre egy vesszőt helyezett, majd kilőtte azt. Ahol a nyílvessző földet ért, egy különös növényt találtak. Ez a növény meggyógyította a járványban szenvedőket. Ezt hívják Szent László füvének. Hát eljött ugye nekünk is az a pillanat, hogy 10 éves lett a csapatunk, amit a kezdeteknél még nem igazán gondoltunk. Csapatunk az egy középkori ilyen lovag csapatból nőtte ki magát, ugye, mint sokan mások, mi is elkezdtük ezt a nagy lovagosdit, csináltuk vagy 2 évet. Aztán a Zágorhidi cigány Bertalan barátunk elhívott egy lengyel fesztiválra engem, Biszkupinba, ennek már 11 éve lassan, és ott az ember közelebbi kapcsolatba került ebből a 10-11. századi koraközépkori közép-európai hagyományőrzéssel, és annak egy jóval komolyabb és igényesebb válfajával, mint amit itthon Magyarországon eddig tapasztaltunk, érzékeltünk. Egy jó évtizeddel ezelőtt itt Magyarországon ez a hitelesség azért eléggé gyerekcipőben járt, 1-2 csapatot leszámítva, és ez így Lengyelországban az egész habitus, ez a fajta igényesség, ahogy ez ki volt dolgozva, ez megmondom őszintén engem teljesen rabulejtett. Azért jöttem, elmondtam a csapatnak, hogy van, mint van, gondoltunk arra, hogy lépünk egy szinttel feljebb, és akkor erre a korszakra térünk át, tehát a 11. századról átnyergelünk a 10. századra, és ugye pont ez az időszak volt, amikor több 10. századi csapat, tehát korszakbeli fiatal csapat is alakult, ez egy ilyen újabb fellendülése volt ennek a korszak hagyományőrzésének, úgyhogy mi is pont ebbe a sodorba így belekerültünk. Az Iloncsuk Szabad Csapatot 1997-ben alapította a mostani polgármesterünk, Lesi Árpád, aki a csapatnak az atya volt, és először ő foglalkozott ugye hagyományőrzéssel nálunk szervezettebben, íjászattal kezdte annak idején a csapat, én gyermekként kerültem ebbe bele. A fő profilunk ugye a 10. századi kalandozások környéki magyar vonal bemutatása. Szeretnénk megjeleníteni egy olyan elit lovas egységet, ahol hiába nem volt a korszakra jellemző az, hogy akár bármilyen formában úgymond az egyenruha, de mégis egy olyan egységes képet tudjunk adni, amiről tudják, hogy egyrészt mit akarunk megmutatni, másrészt meg, hogy mi vagyunk azok. Kb. 6 éven keresztül csináltuk ezt a direkt gyalogos harcászatot, ezen belül is ugye a Kelet-Európára, Észak-Európára jellemző pajzsfal harcászatot, amit elvileg ugye a vikingek terjesztettek el. És ugye ebben a korszakban mindenki erre fűzte fel magát, tehát a Lengyelországban is mindenki viking volt, aki pajzsfalazást csinált szinte, meg itthon is mindenki viking akart lenni. Mi inkább ennek is inkább próbáltuk ezt a kievírus magyaros vonalát követni, tehát inkább keletiesebb hangulatot adni az egésznek. És mi vagyunk azok, akik Magyarországon jó ideje a kunokat jelenítjük meg,
leginkább azért, mert a csapat jelentős része az kun származással rendelkezik, és ténylegesen kunok vagyunk, és nem csak valakinek fölvettük az identitását, hogy azt bemutassuk, hanem a saját őseinknek a ruházatát és viseletét próbáljuk rekonstruálni. Elsősorban a 13. századi, tehát a beköltözés korának a kunjait jelenítjük meg. És ebből nőtte ki magát maga az, hogy hát el kellene kezdeni ennek a lovas verzióját is, mert azok kívül, hogy Magyarországon ugye korszakban mindenki lovashiászkodik, például ugye a kassai iskolásoktól kezdve sokféle vonal van. Magának a keleti harcászatnak a savaborsát, tehát a közelharcot, azt nem nagyon csinálta itthon senki. Nem a Kassai Lajos által bemutatott lovashiászatot csináljuk a bemutatóinkon, hát egyrészt nem is olyan minőségben, másrészt nem is olyan értelmezésben, és például használunk történelmileg hitelesebbnek mondott húzásmódokat is, tehát az ázsiai húzás, hogy hüvelykes húzás, illetve a bizánci, ezt be is tudjuk mutatni. Ugye Kelemes Zsolt kezdte el, illetve az ő csapata kezdte el azt, hogy tehát hogy nomád népek közelharca, de ők ugye főleg hun-avar korszakkal kezdtek el foglalkozni, legalábbis úgy elmondva. Zsoltnál kezdtük a lovazást, és a csapat nagy része ott ismerkedett meg. Ott kezdtük el ezt a fajtát is megkedvelni, illetve a lovon való lándzsázást, kardozást és íjászatot is ott kezdtük el Szentendrén. Mi az Engölnyi Ijász Egyesület vagyunk, és történelmi ijásziskola tulajdonképpen. Mi a sztyeppei ijász hagyományt próbáljuk bemutatni egészen a szkítakortól az oszmán-török korig, bár a bemutatókon mi is főleg a 10. századi magyar hagyományt, lovas ijász, illetve lovas hadviselési hagyományt mutatjuk be. Elkezdte kinőni magát ez az egész, és elkezdtünk kimondottan a rekonstrukciós hagyományőrzéssel foglalkozni, és közelharccal. Majd ebből ugye tovább fejlődött az érdeklődés miatt az, hogy akkor üljünk lóra, dúsult a csapat több fiatallal, és már hál' Istennek egy 21-22 éves csapatról beszélhetünk, aminek 10 éve van egy állandó, stabil emberanyaga, megbízható válogatott fiatalokkal, újak is jelentkeznek, kevesen távoznak, sajnos néha van olyan, hogy mi kérjük meg a kollégát, hogy búcsúzzon, mert nem mindig viselkedik mindenki úgy, és azért meg szoktuk válogatni, hogy kit engedünk a sorainkba, mert hogyha harcolni kell, azért jó, hogyha az ember tudja, hogy kinek tartja a hátát. Azt érdemes tisztázni, hogy egy lovas az nem egy lóra szállt gyalogos. Tehát ez egy teljesen más harcmodor, egy teljesen más életforma. Viszont azt is sokan elfelejtik, hogy egy jó gyalogos katona sem egy lóról szállt gyalogos, tehát hogy az is rengeteg munkát és fegyelmet igényel, hogy ez menjen együtt a kettő. Köze nincs egymáshoz szerintem a kettőnek, de szerintem elvárható az, hogy egy lovas, hogyha leszáll a lováról, akkor gyalog is megállja a helyét. Tehát, hogyha nem, az annyira nem jó. Mi főként a úgynevezett keleti stílusú harcot csináljuk, amit Kelet-Európában elég sok felé ismernek, elfogadják szabályrendszerként a nagyobb rendezvényeken. Ez arról szól, hogy full kontakt harc, találati zónákkal, amik könnyéktől és tértől fölfele, a fejjel egyetemben. Ezt a találati zónát, hogyha valaki eltalálja fegyverrel, akkor az a harcos, akit eltaláltak, az lemegy. A fegyvereink azok egykezes kard, szabja, balta, kétkezes balta, illetve láncsa. Szúrás az csak kétkezes láncsával van a veszélyessége miatt. A felszerelésünket igazából ehhez passzintjuk, hogy működőképes legyen a full kontakt harc vele, mert oda szoktunk ütni, veszélyes. Gyakorlatilag egy modern küzdősporttá nőtte ki magát a hagyományőrző vívás, a csatarekonstrukció. Megvannak a nemzetközileg többé-kevésbé elfogadott szabályai, megvan az a keretrendszer, amiben ezek a meccsek vagy összecsapások zajlanak. Tehát a fémsök az például kötelező mindenkinek nyilván a kor keretén belül, és első találatra illik lemenni. Igazából az összes harci tevékenységünk az egy ilyen kompromisszum, 3 fő pillére. Az a korhűség, a biztonságosság, meg az élvezeti faktor mind számunkra, mint a nézők számára. A mi csapatunk esetében inkább mi számunkra, mint a nézők számára. Nem szeretjük annyira a színházat, de amit csinálunk, azt általában élvezi a közönség is.
Tehát ezt páncélban tudjuk megtenni ahhoz, hogy biztonságos legyen, és tudjunk olyan dinamikával verekedni, hogy mi is élvezzük, illetve a korabeli harchoz közel legyen az, amit csinálunk. Viszont nagyon el tudnak durvulni olykor ezek a dolgok, és nagyon gyakoriak a minden nemű rangú sérülések. A sérülések azok természetesen előfordulnak, ezek többnyire könnyebbek, 8 napon belül gyógyulóak. A tipikus tálti felület az a kéz ilyenkor, ami sérülés szenved, mind zúzódás, mind törés tekintetében, mivel azt ki szoktuk dugni a pajzs mögé. Ezt könnyen eltalálják. A látványosabbak az, amikor egy kis vér is folyik, de rendszeresek a zúzódások, kék-zöld foltok, olykor-olykor csonttörések, agyrázkódások. Illetve térdvádli, mert szintén az is kilóg a pajzs alól. Azt el tudják kaszálni, hiába nem találti felület, beszoktak csúszni, véletlenül. Ezen kívül arc sérülések szoktak lenni, lecsúszó vágásokból a sisakra. Ez egy kicsit durvának hangzik most, de gyakorlatilag ezek a legtöbb küzdősportnak, vagy akár csapatsportnak is részei. Mi egy olyan íjász-iskola vagyunk, amelyik egy keleti típusú íjászatot tanítja, illetve népszerűsíti. Az azt jelenti, hogy mi hüvelykújjal húzzuk az íjat, illetve úgy töltünk, tehát ezt tanulják meg nálunk a gyerekek a kezdetektől, hogy egy ilyen, úgy szoktuk hívni, hogy homokóra tegez, tehát ez a henger alakú tegez van felkötve az oldalukra, mint a 10. századi magyar lovas harcosokon, és eleve már úgy tanulják zsigerből a nyilvessző elővételét, hogy aztán később, amikor már magasabb szinten lőnek, akkor nekik ez ne okozzon problémát. Ez a jellegzetes homokóra tegeznek nevezett tegeztípus, szarvas agancs lapokkal van díszítve, ez is leletek alapján, illetve a tegezpalástja az nyírfakéreggel van burkolva, és hát ugye ez átlósan lóg a lovasnak az oldalán, pont úgy, ahogy kézre esik, pont a leggyorsabban és legkönnyebben így tudja elővenni a nyilvesszőt az íjász a tegezből. Ez a jellegzetes vasalat, ez abszolút magyar sajátosság. Magával a 10.-11. századi magyar lovas harcászattal egyébként nem foglalkozott mélyebbre hatóan senki. Tehát az, hogy fölünk egy íjjal egy lóra, az még messze nem a 10. századi harcászat. Az, hogy valamiféle arra hasonlító szabjával vágunk 2 szalmacsutakot, az még messze nem fegyverhasználat. És azt gondoltunk, hogy hát ha senki sem csinálja meg, akkor nekünk el kéne ezt kezdeni. A fegyverhasználat egy ilyen közepesebb méretű lónál sokkal egyszerűbb közelharci fegyvereket használni, mint egy nagyobb testű lónál. Hát nem véletlenül mai mongolok is hasonló méretű lovakat használnak. Ezt nagyon sokan szokták kérdezni tőlünk rendezvényeken, hogy nagyon jó, amit csinálunk, csak miért ekkora lovakon csináljuk. Nagyon egyszerű a válasz, azért, mert ezekkel a lovakkal lehet megcsinálni. Tehát régen is ezekkel a lovakkal csinálták meg, és most is. Tehát egy telivérezett ló valamelyiknek, ha elindulsz vele vágtába, onnantól csak a szeme fehérjét látod, és nem tudsz vele megállni egy helybe, azzal nem fogsz tudni beállni, még a saját csapatodba se, egy gyalogzatba, nem úgy, hogy amikor együtt kell dolgozni 3-4 másik csapattal. A kunfakó 2 ismert fajtából lett kitenyésztve, az arabból és a konyikból, és mind a kettőnek igyekszik a jó tulajdonságait tovább örökíteni. A lovas harcászathoz egyébként speciális ló kell, fajtán belül is, tehát nem minden fajta alkalmas rá, illetve az adott fajtának nem minden egyede alkalmas erre, sőt, régen is nagyon megválogatták. Az avar lovakról azt mondják, hogy ilyen 135-145 közötti marmagasságúak voltak, és a mi lovaink is ilyen méretűek. Illetve az ősi jegyek is nagyon jellegzetesen kijöttek rajtuk, például a szíjalt hát. Tehát az ő idegrendszerük sokkal stabilabb, mint ezek a úgymond modern lovak. Nyugodtak viszonylag, és ez azért elég fontos, mind a rendezvényeken, mind nyilván a csatában egykor eléggé fontos volt. Egy fajta jellegét mindig a vadon élő rokonhoz hasonlítjuk. A német juhász az nem farkas, az kutya. Tehát egy olyan szinten telivérezett ló, mint az angol telivér, egy Dónius vagy egy lipicai, ők nagyon-nagyon távol állnak attól a lótól, amit mondjuk annó háziasítottak, vagy amit akár az őseink használtak. Próbálgatták ezt nagyon sokan, mindenféle lótípussal, de
nem láttam még, hogy nagyon sikerült volna. Hozzá kell szoktatni ahhoz, hogy rengeteg eszköz csörömpöl a lovasnak az oldalán, hogy különböző célokat kell megközelíteni, illetve a távolságot tartani a céloktól, meg kell szoktatni, hogy a többi lovassal hogy viszonyuljon hozzá. A legtöbb lovas csapattal ellentétben azért mi, mint az elején említettünk, ugye gyalogosként kezdtünk, és ez elég sokat hozzá tud tenni ahhoz, hogy egy ilyen hadijátékon hiába jelenleg lovon ülünk, belelátunk a másik oldalnak a lehetőségeibe, hogyan tudnak mozogni, milyen alakzatokat tudnak felvenni, és így azért jelentősen könnyebb egy ilyet együttműködni bármelyik csapattal, aki még nem csinálta. Könnyebb őket hozzászoktatni a lovakhoz, könnyebb úgy megoldani ezt, hogy látjuk, hogy mit tudunk megcsinálni, mit tudnak megcsinálni ők, és ebből valami egész legyen. Eljutni egy lóval nem A-ból B-be, hanem A-ból Z-be, és ott még utána megvívni egy csatát, azt úgy a legkifizetődőbb, hogyha azok a lovak minél kevesebb takarmányt igényelnek. Hogyha azok a lovak el vannak mondjuk így a füvön, nem kell nekik az abrak, nem kell nekik az egyéb szálas takarmány, az ugye mindig csak plusz energia, hogy vinni kell. Az első világháborúban még nem soroztak 150 centi fölött hátas lovat, mert egyszerűen voltak nagyobb lovak, csak azok ágyút húztak, meg megették őket. Szóval nálunk ugye a legfontosabb az alakzat. Ez egy ilyen régi nagy igazság, hogy a csatát azt tud megnyerni, aki az utolsó zárt alakzatot tartani tudja. A harcnak egy jelentős részét azt teszi ki, hogy csatázunk. Ezt szeretjük általában legjobban is. Vonalharcot szoktunk csinálni, szinte mindig közelharc, pajzsokkal, illetve szálfegyverekkel. Ezekkel a harcosokkal szoktunk csinálni egy többnyire kiegyenlített vonalharcot, ami azt jelenti, hogy rendezvényen, létszám, illetve csapatfüggően szétdobjuk a résztvevőket úgy, hogy az erőviszonyok azok nagyjából kiegyensúlyozottak legyenek. Amint elkezdődik a játék, próbáljuk ezt az egyensúlyt felborítani mindenféle taktikai húzásokkal, például egy futó halálbrigád, amit rejtve tartunk egészen addig, amíg meg nem közelítjük az ellenséges pajzsfalat olyan távolságra, hogy meglepetésszerűen ki tudjon törni és tudjon keríteni egyet. Ugyanezt meg tudjuk csinálni középről nyitva is, illetve nem szoktunk mindig ellőni, de valamikor indokolt, ez nyilván megint társaság függő, hogy megéri egy éket nekivezetni az ellenséges pajzsfalnak és azzal áttörni, megbontani a vonalat és lehetőség szerint felszámolni az ellenséget. Tehát amit mi csinálunk, ugye, az a fegyveres elitnek a harcászata, tehát mi páncélba, közelharci fegyverekkel és élesbe is vívunk, tehát hogy nálunk free fight van, tehát szabadharc van lovon is, és gyalog is, ami azért egy olyan fajta felkészülést igényel, mint ami régen is volt. Tehát, hogy az, hogy csak rángatjuk a lovunkat, meg elengedjük, meg megy egyenes úton, mint a lovasiászat nagy többsége, vagy elengedjük egyenes vonal, aztán szépen elközlekedik, az itten az semmi. Ez teljesen alkalmatlan ez a fajta lovas harcászathoz. Remek és retteget lovasharcosok voltak az őseink, ugye nagy állattartó népség volt, és ehhez is próbálunk hűek maradni, tehát a csapatunkból, hogy azért viszonylag hiteles legyen az emberanyag, ugye olyanokkal dolgozunk, akik szeretik a régi fajta életet, nem áll tőlük távol, és ugye jószágtartással is foglalkoznak többen,
hagyományos mesterségekkel, tehát például patkolókovácsunk is van a csapatban. Ránk az a jellemző, hogy próbálunk minél több eredeti anyagokból készült íjat elkészíteni, illetve használni, illetve nem csak elkészíteni és bemutatni, hanem kipróbálni azt, hogy tényleg azok között a körülmények között ezek hogy működnek. Nagyon sokat számít a toll hosszúsága, a távolsága a nyílajaktól, a magassága, mert hogyha túlságosan nagy egy toll, akkor nagy a légellenállás, lassítja a nyílvesszőt. Ha túl pici a toll, az sem jó, mert akkor nem pörgeti meg eléggé a nyílvesszőt, és akkor pontatlan. Tehát valahogy el kell kapnia az embernek azt a tollmagasságot, tollhosszúságot, ami a legideálisabb. És ebben az érdekes, hogy ezt az ősember már tudta. Tehát ugye mi azt hiszük, hogy mi vagyunk a nagyon okos emberek, de az ősember tökéletesen egyenes nyílvesszőt tudott készíteni, tökéletesen tudta, hogy 120 fokba kell fölrakni egymáshoz képest a tollakat, hogy jött erre rá, hogy ez megpörgeti a nyílvesszőt, ezt nem lehet tudni. Tehát minthogyha ő már a fizikának ezzel a részével tisztában lett volna, és nyilván az élete függött ezen, az élete múlott ezen, ezért tökéletes nyílvesszőket gyártott. Főleg fegyverekkel foglalkozom, tehát közelharci fegyverekkel, ugye ami a csapatnak a sajátja. Az íjakkal nagyon sokan foglalkoznak, tehát a 10. századi íjjal Magyarországon mind a lövéstechnikákkal, mind az elkészítéssel, a tegezekkel, nyilakkal viszonylag sokan foglalkoznak, és igen, magas minőséget is már megütött a történet. Viszont a közelharci fegyverek sajnos itthon eléggé mostoha gyerekek, főleg lóháton. Olyan nyílvesszőket is készítünk, illetve próbálgatunk, illetve a sebzési, illetve a behatolási hatékonyságát tesztelgetjük, ami a magyar leletanyagból ismert. Például ez a rövid vágóélű deltoid nyílhegy, ami talán a leggyakoribb volt, ezeknek a hatását is teszteljük. Ez olyan harci nyíl, ami nem páncélozott ellenség megsemmisítésére alkalmas. Ez ott volt! Tehát ez a páncélozott ellenségre való úgynevezett szúró vagy páncéltörő hegy, ami körülbelül ilyen 3-4-5 cm-es mélységben megsebesíti a mögötte levőt, hogyha kellőképpen alá van párnázva, akkor lehetséges, hogy nem lesz halálos egy ilyen nyíl sem, de teszteljük például ballisztikai zselatinon, nyersbőrpáncélon, például fapajzson, tehát ezeket próbálgatjuk, minél erősebb és erősebb íjakat próbálunk készíteni, amikkel megnézzük, hogy mi volt a határ, ameddig el lehetett íj erősségben menni. Gyalog azért elég sokan használjuk, de lóháton azért nagyjából 2 kezem meg tudom számolni, aki is használ is rendesen közelharci fegyvereket. Tehát itt gondolok a lándzsára, amit egyébként maga Bölcs Leó is az egyik legfontosabb fegyverüknek tartott, meg a nomádokról egyébként a hosszú nomád kopja, amit 2 kézzel használunk, más stílusban, mint a nyugatiak, ugye nem öklelünk el és nem dobjuk el, hanem 2 kézzel és többször tudjuk használni egy atak során, tehát beleszúrjuk és kihúzzuk, váltott oldalon tudjuk használni. Nagyon más, mint a nyugati lovagi láncsa használat. A nomád lovasnak nagyon hosszú évszázadokon át lényegében változatlan a fegyverzete, aki megtehette, annak kard vagy szabjalógot az oldalán, és a legfontosabb fegyverük az íj volt, illetve mindenkinek volt láncsája, és hát baltája vagy buzogánya. A szabját azt mindenki ismeri, tehát a honfoglalóknak ez a viszonylag egyenes, fokéles, dőlt markolatú szabjája. De az, hogy valójában ezt hogy is kell használni egy ilyen szabját, és ennek milyen speciális tulajdonságai vannak, kutatási hiányos a terület, főleg lovon, tehát főleg ez gyakorlatban kipróbálva. Amikor így magunkra akasztunk minden ilyen cuccot, azért annak van súlya, az húz bele a nyerekbe, teljesen máshol van a súlypontod, akár csak a sisak miatt, tehát azért megterhelő tud lenni, hogyha az ember nem csinálja folyamatosan. Valószínűleg ezért is volt a régieknek annyira könnyű, mert nem az, hogy nem voltak ekkora igényeik, mint nekünk, hanem ebben nőttek bele, ezt csinálták nap, mint nap. Tehát nem az volt, hogy felvették egy rendezvényen, és akkor jó, hanem ugyanúgy hordták napról napra, és megszokták. Tehát másképp nem megy. Az, hogy ezt hogyan lehet életszerűen kipróbálni, hogy milyen ennek a hatása, azt most ezekkel az agyagokkal próbálkozunk.
hiteles is, mert az egyiptomi mameluk források, az ottani kard gyakorlatokat, a hatástanulmányt, éles fegyverekkel hogyan kell vágni, ezt ők is ilyen nagy agyagtömbökön próbálták. Azért mert eléggé hasonlít az állaga az emberi húshoz, és ezért ezekre nagyon jól ki lehet próbálni, mert ha rosszul vágja az ember, nem elég lendületesen, nem elég jó ívvel, tehát nem úgy találja el a penge, magát ezeket az agyagtömböket, ezek tudnak úgy viselkedni, mint az emberi test, tehát sokszor ráfognak a pengére, kihúzzák az ember kezéből a kardot, elhajlítják, el is törhetik a kardot, ha nagyon benszorul, tehát ha rossz a technika, ezeken az agyagtömböken, ezeken nagyon szépen kibukik. Kimondottan a funkció volt az, amit ugye a sírleletek tanulsága alapján meg tudtunk állapítani, hogy ők elsősorban a használhatóságra, a funkcióra mentek rá. A hosszú szárú csizmák azok remekek a rossz időjárás esetén, ugye hát nyáron természetesen minden ruha meleg, viszont azért a hidegben, a hidegben ugye védi a lábszárat, védi a térdet, a hosszú köntösök szintén ugye gyapjúból, általában a rossz időre még egy külső bőrköntöst is fölvettek magukra. A kunokra jellemző, és ugye most én sisakban vagyok, ezért ez nem látszik, de a csúcsos süveg, ugye a visszahajtott peremű csúcsos süveg, amiket láthatunk a Szent László freskók ábrázolásain is, meg úgy klasszikusan a kunokat, ahogy ismerjük, sőt magát ugye 4. László, Kun László királyt is ábrázolták ugye a krónikában csúcsos süvegben, tehát az az egyik teljesen jellemző eleme a kun viseleteknek. Az íjak egy részét nyírfakéreggel borítjuk. Az éppen maradt leletekből tudjuk, hogy ugye nyírfakéreggel borították őket, illetve teszteljük a bőrből készült nyersbőr csíkokból sodort ideget is. Egészen másképp működnek ezek harci körülmények között, mint mondjuk egy műszálas ideg. Tehát ha kell, természetesen tudunk íjjal is lőni lóról, tudunk lándzsát is használni, tudunk kardot is használni, de az az igazi, amikor bele lehet lendülni egy jó kis köbörejátékba. A nomádoknak ugye az egyik legfőbb játéka, amikor békeidő van, ugye az az úgynevezett kökpár. Kökpárként vagy buszkasiként ismerik a Közép-Ázsiában, ez a lovas játék. A kun nyelven megmaradt egyébként Magyarországon ennek a szó, tehát ugye köbörének nevezik ugye kunul, vagy hát magyarul magát a játékot, ez az úgynevezett kecskehúzás, amikor ugye békeidőben azzal edzették magukat a fiatalok, ugye a fiatal harcosok, férfiak, hogy egy levágott kecskét ugye kellett fölvenni a földről, ugye ezt lovon játszották csapatostul, tehát lóról hajoltak le a földre, fölvették a kecskét. Hát nem frissen levágott kecskével, hanem van egy megfelelő ilyen kitömött bracka bárányunk ez. El kellett kerülni egy megjelölt pontot, vagy egy leszúrt lándzsát, vagy bármiféle tereptárgyat, vissza kellett lovagolni, és be kellett dobni a célkörbe, vagy egy gödörbe. És haza kell vinni a bőrt. Tehát, hogy nem az ellenségnek rúgunk gólt, mint a fociban, hanem itt haza kell vinni a kecskebőrt. Na most mindeközben ők ezt próbálják egymástól elvenni. Kicsit erőszakos is a játék, tehát ezért volt jó harci felkészítő, mert roppant keménynek és szívósnak kell lenni, tehát lényegében olyan, mintha egy lovas rögbit játszanánk. Ugye tudjuk, hogy a Közép-Ázsiában a legnépszerűbb játék, tehát csapatjáték a nyugat-európai fotball jelentőségével tökéletesen összemérhető. Családi vagy kisközösség rendezvényeken is ugye így köböréznek. Nagyon nagy odafigyelést igényel, észnél kell lenni, roppant mód, viszont amint az ember ráérez ennek az ízére, ezt nem fogja tudni elhagyni. Aki meg tudja ezeket csinálni a lovon, az ezért a harcban is jól együttműködik a lovával. A lovak azok ütköznek, és meg vannak rá tanítva, hogy tolják a másik lovat, forogják ki a másik lovat. Ugye sokszor mondják, hogy ez mennyire egy erőszakos játék. Tehát a természetéből fakadóan erőszakos játék, viszont ezek az állatok bármennyire hihetetlen, élvezik magát ezt a játékot. Tehát már a ló figyel arra oda, hogy a lovasa le tudjon hajolni. A ló segít abban, hogy kitakarja a másik lovat előlünk. Tehát próbál összedolgozni a lovasával, és itt kezdődik el egy sokkal komolyabb összhang. Tudjuk azért, hogy a lovas harc hatékonyságának nagyon fontos része nem az embernek az ügyessége adott esetben a fegyverkezelési szempontból, hanem a lóval való együttmozgása. Tehát nem feltétlenül átengedőek mindig ezek az állatok, viszont tekintve, hogy olyanokat lovakat használunk, amik évszázadokon keresztül harcra voltak tenyésztve az őseik, itt kijön belőlük az a vér, ahol együtt tudnak jól dolgozni az emberrel, és elképesztő odaadással segítenek minket a küzdelemben, lehajolunk róluk a földig, és igazából ami erejük van, azt beleadják a vágtába,
tolnak, húznak, löknek, forognak, amit csak szeretnénk, és érzik egyszerűen a lovak, hogy nekik azt kell csinálni. Tehát sokszor nem kell őket nagyon kérni rá, hogy csinálják meg. Eleinte meg kell velük szoktatni azt, hogy közel van a másik ló, lökni kell, esetleg le kell ütközni, viszont nagyon gyorsan rá tudnak érezni. Nagyon jól példa az, hogy a harc meg a játék hogyan szinkretikus egységben hogyan van, tehát ez egy harci játék, és a harcként és játékként is felfogható. Egy annyira kiváló férfias játék, és annyira nomád sajátosság, hogy szerintem az egyik eszenciája a mai magyar lovas hagyományőrzésnek, hogyha valaki ezt elkezdi komolyabban csinálni. A csapatunkban vannak többen is, akik ilyen határterületekkel foglalkoznak, tehát régésztechnikusok, múzeumi dolgozók, én nekem is történelem bölcsész szaka végzettségben és régésztechnikus szak, a szakmában benne voltunk. Úgyhogy ez már azért valamilyen szinten predesztinálta a csapatot arra, hogy jófele induljunk el. Tudunk menni múzeumokba kutatni, eredeti tárgyakat megvizsgálni. Ezek a rekonstrukciók elkészítése miatt is nagyon-nagyon lényegesek. Olyan információkat kapunk szakemberektől, amik nekünk a rekonstrukciós munkánkat segítik, és ezért cserébe mi olyan információkat tudunk adni nekik, főként elméleti szakembereknek, amiket mi a rekonstrukciós munkákból, a kísérleti régész tevékenységből tudunk leszűrni. A folyamatos nemzetközi kapcsolattartásra sokat segített, hogy nem csak itthon, tehát belföldön próbáljuk ezt csinálni, hanem kicsit azért kifelé is nézünk, mert azt tartjuk, hogy Magyarországon mennyire jó a hagyományőrzés, de sokan vagyunk, meg milyen sokan csináljuk. Ebben lehet is egyébként valami alapvető igazság, tehát sokan vagyunk, csak sajnos ez a mennyiség az eléggé a minőség rovására ment el, és ez főleg szemléletben látszik. Vannak, akik varrógéppel készítik el a viseletüket, ettől mondjuk egy szinttel komolyabb az, aki a nem látható részeket géppel varja vagy varatja meg, és a látható részeket kézzel. És a legeljutottabbak a teljes ruhát, a nem látható és látható öltéseket is és varrásokat is kézzel varják vagy varatják. Elég kevés az olyan csapat, aki tényleg a lelet másolatokon át a végletekig menő minőségi dolgokon, hogy milyen a ruhának az öltés technikája, tehát ilyen mélységig belemegyünk. Ez ilyen csapat az nagyon kevés van itthon. Nemzetközi viszonylatban már ez az elvárt és ez a vonal. Magyarországon még azért sok víznek le kell folyni a Dunán, hogy ilyen irányban elinduljon a nagy többség. Tehát ez nagyon jól elindult, szerintem az elmúlt 20 évben nagyon szépen fejlődött, a csapatok nagyon szépen fejlődtek, nagyon szép viseleteket látunk, szép lovaglásokat. Az utóbbi években megnövekedett azoknak a csapatoknak a száma, akik ezt az utat járják, amire mi is ráléptünk, de még mindig arányaiban sokkal kevesebb az a fajta csapat, amilyen a miénk is. De azt szoktam mondani, hogy ha valaki kunokat akar, akkor minket kell hívni, viszont arra is készüljön fel, hogy kunokat fog kapni. Tehát ahogy ez a történelem során volt, hogy néha picit karcos volt azért a kun társaság, de hogyha munkát kellett végezni, akkor hívták őket. Csak a következmények azok nem mindig voltak a legkellemesebbek. De amikor elmegyünk rendezvényre valahova, akkor általában szokott lenni holtidő. A holtidőt azt valami érdemes kitölteni, mert elég kellemetlen tud lenni egy ilyen társaság, amikor éppen nincsen semmit csinálnia. De természetesen nem vagyunk mi se vadállatok, nem eszünk már gyereket, nem iszunk vért, meg hasonlók. Az őseink se tették, de a nyugati krónikák azok szívesen állították be őket így, hanem teljesen normális nomád pásztorok voltak, és kimondottan kemény és szívós népség volt. Az anda olyasmit jelent, hogy fogadott testvér, bajtárs. Dzsingisz Kánnak is volt egy ilyen legjobb barátja, és ez egy ilyen életre szóló testvérnek fogadták egymást. És ez volt a lényege, ami miatt mi is hasonló korúak vagyunk a csapattársaimmal, nincsen különösebb rangbéli különbség közöttünk, úgyhogy ez az anda, ez elég komolyan minket jellemez. Hát, hogyha úgy veszük, akkor Szent Lászlónak majdhogy nem nincs is kapcsolata a kunokkal, mert ugye az ábrázolások kunokat jelenítenek meg, mert akkoriban ugye ők voltak az egyik legjellemzőbb ellenség, akiről le tudták venni a mintát, hogy néztek ki azok a keleti népek, akik betörtek, de valószínűleg ő úzokkal találkozott.
És ugye az úzok is túl sokban nem különbözhettek igazából a kunoktól, mert hasonló kultúrájú népességről van szó, ugyanúgy nagy állattartók, klasszikus ugye, nomád népség, hasonló lehetett a viseletük, hasonló lehetett a fegyverzetük, és így az utókor pedig könnyebben gondolja őket kunoknak ugye a legendák szerint. A 14. századi krónika kompozíció, melyet leginkább a képes krónika néven ismerünk, beszéli el nekünk azt a történetet, melyet oly sok századon át örökítettek meg a templomainkat freskókkal ellátó festők. A kerlési csata során egy úz vitéz megkísérelt elrabolni egy magyar leányt. A pogány harcos lova hátán vágtatott el a leányzóval. László üldözőbe vette a rablót, és kiszabadította a lányt. Az 1990-es években Magyarországon felfutott a hagyományőrzés, és ezen belül különös hangsúly került az íjászatra, hiszen az íjászat voltaképpen, főleg a lovas íjászat, az egyfajta magyarság szimbólum, és egyre inkább azt mondhatjuk, hogy magyarság szimbólumá vált. Ahhoz, hogy a hagyományőrzés jó minőségben tudjon működni, ahhoz jó minőségű felszerelések, jó minőségű tudás szükséges. Ezért állt össze néhány ember különböző területekről, hogy ezt a tudást valahogy össze tudjuk gerebjézni, egybe tudjuk hozni, és ez lett a Magyar Történelmi Íjásztársaság. Én a Magyar Történelmi Íjásztársaság íjkészítő iskolájában tanultam az íjkészítést. Nyilván én is kinőttem ugye egy bizonyos irányba, tehát valójában nem maradtam meg a 10. századi magyar íjnál, tehát már készítek szkítaíjat is, már avaríjat is készítettem eredeti anyagokból, de ezek mind rekonstrukciók, tehát sírleletek alapján készültek, de továbbra is a társaság része vagyok, tagja vagyok, és velük együttműködésben dolgozunk kiállításokra, illetve megrendelt rekonstrukciókat készítünk. Ha valamit rekonstruálni akarunk, valamit meg akarunk ismerni, akkor a legtöbb információt össze kell szedni a lehető legjobb forrásokból, a lehető legjobb minőségben. Ezt képviselik a csapatban a kutatók, tudósok, miről van itt szó, régészet, írott források, képi források. Ezeket mind össze kell szedni, és elemezni kell ahhoz, hogy el tudjunk egyáltalán indulni valamivel. Nagyon-nagyon fontos dolog például az eredeti leleteket kézbe venni, hiszen egy értőszem sok mindent meglát bennük, amit mondjuk egy régész nem, mert nem érdeklődik iránta, de egy hagyományőrző vagy egy kézműves látja azokat az apró jeleket, amik alapján ő aztán tovább tud lépni. Ezeket a tárgyakat valahogy újra kell alkotni. Nagyon-nagyon fontos dolog az, hogy jó kézművesek dolgozzanak, jó felkészült kézművesek, hiszen nagyon sok mindent meg tud mutatni maga az anyag, hogy egyáltalán hogy lehet valamit rekonstruálni, és a korabeli szerszámok is nagyon-nagyon fontosak, hiszen eleink ezekkel dolgoztak, ezzel a lehetőségkészlettel álltak neki egy-egy tárgy elkészítésének, és ez bizony nagyon befolyásolja azt, hogy milyen végeredmény fog születni. Mindenképpen egy olyan dolog kell, azt hiszem, hogy legyen, amiben szerintem minden hagyományőrző egyet fog érteni, hogy egyedül nem lehet csinálni. Úgyhogy valakivel, valamilyen csapattal, vagy valamilyen kedves barátokkal mindenképpen érdemes együttműködni, mert ez nem egy magányos elfoglaltság. Ez a két láb, tehát a tudományos háttér és a kézműves háttér nem fog tudni egy 100%-os rekonstrukciót biztosítani az egyes tárgyakról, de nagyon le tudja szűkíteni a lehetőségeknek a körét. Tehát lehet, hogy nem tudjuk megmondani, hogy pont így nézett ki egy honfoglaló íj, vagy egy tegez, de hogy körülbelül így nézett ki, vagy hogy milyen határok között kell gondolkodnunk, azt nagyon jól be lehet lőni ezzel a két irányzattal. Ezeket az eszközöket nyilvánvalóan eleink használták, tehát használható
tárgyakat kell létrehoznunk, és tudnunk kell azokat valamilyen módon használni. Lovon kell gyakorolnunk, hiszen ezek lovas felszerelések, az egésznek a logikája, az eszközök összetartozása, a különböző tárgyak együttműködése az csak lovon értelmezhető, tehát gyalogosan ez nem fog menni, tehát nagyon intenzív lovas gyakorlás szükséges. Most már egy második generáció is kialakult, és remélhetőleg lesz úgy folytatása, hogy utódok mindig nőnek föl és nőnek bele. Apáról fiúra, anyáról lányra kell, hogy szálljon ez a dolog, és akkor lesz igazán érték, hogyha ez az egész életet átszövi a gyerekkortól egészen, ameddig itt lehet az ember ezen a csodálatos világon. És tudnunk kell azt, hogy a múltban mit vártak el ezektől a fegyverektől, milyen távolságra akartak lőni vele, vagy tudtak vele lőni körülbelül, milyen pontossággal, mi volt ebben fontos. Ez különböző források alapján tudható meg. Szerencsére vannak olyan népek, ahol leírták azokat a próbákat, ami elé mondjuk egy lovas íjász harcost állítottak, például a mamelukok Egyiptomban, vagy a mandzsuk Kínában. Egy nagyon jó csapattal dolgozunk, nagyon jó tagok vannak a Pataki Lovak Egyesületében. Mindenki szíve ügyének érzi azt, hogy szívét, lelkét beletegye az Egyesületbe. Nagyon nagy háttérmunkát végeznek, illetve próbálunk egyesületi tevékenységeken kívül is egy kicsikét összejárni, talán mintha egy család lennénk. Ami még nagyon fontos a számunkra, hogy ezt nem magunknak csináljuk, természetesen rettenetesen élvezzük, és mindannyiunknak szívügye ez a dolog, de nem arról szól a történet, hogy mi néhányan jól el vagyunk ezzel, hanem az arról szól, hogy ezt minél szélesebb körben tudjuk terjeszteni. Hogyha valaki érdeklődik, annak nagyon szívesen elmagyarázunk mindent, segítünk, bemutatjuk. A múltnak az egy pici darabja, amivel foglalkozunk. Az ilyen módon áthozható a jelenbe. Nincs itt, az a múltban van, de mégis valahogy közel lehet hozni a jelenhez, az ezzel a sokrétű munkával tehető meg. Afféle nomádos egyszerűséggel neki kell állni és csinálni. Jól van. A képes krónika szemléletes leírást ad a kellési csatáról. Salamon király pedig, kiben heves vakmerőség ficánkolt, seregével a legmeredekebb lejtőn szinte csúszva ereszkedett a pogányokra. Ezek sűrűn elárasztották nyilaik záporával. Géza herceg öccse László az első támadásnál 4 ölt meg a legerősebb pogányok közül. Az 5. rajta ütött sebet nyilával, s majdnem meg is ölte. De Isten irgalmából gyorsan felépült sebesüléséből. Ebből is kitűnik az íjászat kiemelkedő szerepe a korabeli hadszíntereken. Nagyon-nagyon fontos számomra, mint magyar katona számára, hogy karrierem csúcsán ennek a feladatnak felelőse és a honvédkari őrségnek parancsnoka lehetek. Számomra a katonai hagyományőrzők azt a szívet képviselik, amellyel megmutatják, hogy ezt hogyan kellene egy katonának csinálni, és hogyan csinálta régen, hiszen mindenféle ellenszolgáltatás nélkül saját szabadidő, saját költségvetés, saját erőforrásaik igénybevételével igyekeznek megjeleníteni, és ez a nagyon-nagyon fontos, mert az ember vizuális. Tehát másként nézek egy festményre, amely például ábrázol egy 48-as csatajelenetet, és másként nézek arra a történésre, amit épp a saját szememmel látok. Legyen az ember, legyen az egyenruha vagy fegyverzet. A katonai hagyományőrzésnek az a kulcsfontosságú szerepe van, hogy ezt az értékátadást meg tudja jeleníteni. Ha egy hiteles képet szeretnénk megjeleníteni, az adott korszakból már a korszakot nem tudjuk visszahozni. Nem tudjuk visszahozni azoknak az embereknek az életét, életmódját, gondolkodását. Viszont a leírásokból tudjuk, hogy mi történt, és annak a leírásnak a valóságos megjelenítése az, amellyel
ezt az érték átadó hagyományőrzést meg tudják teremteni. Hitelesnek kell lenni. A hitelesség az azt jelenti, hogy szívből kell csinálnom, olyan fegyverzettel, felszerelésekkel megjelennem, amely az adott korszakra jellemző, és amit csinálok, annak üzenete kell, hogy legyen. Minden díszelgési feladat, vagy minden katonai feladat két hatással bír. Hat egyszer arra, aki csinálja, és hat arra, aki látja. Na most, hogyha értékátadó hagyományőrzésről beszélünk, akkor aki látja, az is épül belőle, és aki csinálja, az is épül belőle. A mogyoródi csatát megelőzően Géza és László haditanácsot tartottak. Szent Lászlónak fényes nappal égi látomása támadt, és így szólt bátyjához. Láttál valamit? Az felelt. Semmit. Akkor László hozzáfűzte. Míg itt tanácskoztunk, íme leszállt az égből az Úr angyala, aranykoronát hozott a kezében, és fejedre illesztette. Ebből bizonyosra veszem, hogy bennünket győzelemmel ajándékozlak meg. Fejedben kele a szent korona, megbátorejt téged a szent lélek, kezdét követni atyádnak éltét, rózsákot szaggattál koronádban fízéd.